Hello, sziasztok! Második Bútor Robi murvás teszten vagyunk. Az időjárás nem az igazi, de amúgy tökéletes egy Mikulás rally tesztrészen. Általában ilyen idő szokott lenni Mikuláskor is, ami ugye most november 27-8 lesz. Azért a rossz idő ellenére is eljöttek néhányan. Mindjárt megkérdezzük Robit, hogy mit tervez a napra. Robi, csináljuk? Mit csinálunk? Csináljuk, letúrtuk a sarat. Látod? Az előbb még milyen jól nézett ki, basszus. Használjuk a Hát gépet. azt akartam, hogy ha van egy VRC, akkor azzal. Fölkapom a Duenát, Jó, a jó. gyártott sapkát, jó? Amit a buliba szereztél? Reklámhelye, buliba vettem. Nekem nem volt, nekem ma reggel lett, várjál. Jaj, te. Szétosztogatták. Azt akartam, hogy lett volna, de Hát úgy volt, de nem jutott el hozzám, mert mire hozzám jött, kiürült az acskó. Tehát kelendő lett a termék. De ez jó, szép is. Hogy Robi, Ja. én őszintén szóval én azt hittem kevesebben leszünk, mert elég szar idő van. Cudarok a körülmények, igen, kicsit. Szerintem Sajnos az egész. sokan vagyunk közül, nem? Igen, egész héten száraz időt írt, és foglaltam a jövő hétre pótnapot, ugye, ha sár lenne. Erre nem tegnap éjjel esett le az eső, tehát na mindegy. Vagyis hát nem mindegy, mert nem jó érzés ezzel túrni a sarat, de hát nem akartam reggel összecsomagolni és hazamenni, mert akkor a no alkohol, meg maszk után még ha hazamentem volna reggel, abból lehet, hogy tényleg forradalom lett volna, úgyhogy nem feszegetem a határokat. Azért az autóval bármit meg tudsz csinálni, nem? De nem ez a cél, tényleg nagy a sár, de hát lekaparjuk róla, meg most már azért nagyon gyorsan lejött a tetejéről. Aránylag azt mondom, hogy ha nem fog esni most az eső, akkor még egy 3-4 kör és teljesen jó lesz az út, és akkor elkezdhetünk dolgozni. Egyelőre, hát először is vissza kell szokni, hát ugye nyár volt. Hát, igen. Nyáron mentél vele utoljára? Nyáron mentem utoljára, tehát most vissza kell szokni, hogy megértsem, hogy mi ez a tempó, mert azért ez belülről egy... Megmondom őszintén, hogy azt hittem, hogy egy másik program van az autón, mert ugye frissítettünk egy szoftvert rajta, és én azt hittem, hogy más motorprogram van, mert ugye 20 fokkal hidegebb van, vagy inkább majdnem 30-al. Figyelj, van szerintem plusz 30 lóerősével. Érzése biztos. Vagy nagyon rég nem mentem vele, vagy tényleg, vagy a VFTS után tényleg nagyon jó húz. Úgyhogy először is próbálok bele visszatalálni, meg ugye azért jöttünk, hogy csináljunk jobb setupokat, mert azért a nyáron én azt gondolom, hogy elsőre jó volt, de utána a videón láttuk, hogy mennyire beleült a hátuljába, most hoztunk hátra keményebb rugókat. Azt akartam mondani, hogy amúgy nyáron innen úgy mentünk el, meg a versenyen is azt mondtad, hogy... Persze, hát elsőre minden tökéletes, meg minden jó, de aztán megnéztük, kielemeztük, és azt látjuk, hogy kell ezen még foglalkozni. Mit látsz, és nem az inkább az, hogy mit érzel? Hát számít azért, hogy mit látsz, mert figyelj, érezni ez mindig szenzációs. Tehát igazából, hogyha szerintem, ha nem lenne rajta hátsó kerék, akkor is szenzációs lenne. Tehát ez minden szempontból szenzációs, de azért megnéztem sok VB-s videót az elmúlt 2 hétben, és azt látom, hogy nem ül annyira bele a hátulja, mint nekünk beleült. És ugye egy picit tologatta az elejét, egy picit túlment keresztbe, tehát nem volt teljesen tökéletes, de hát hogy lenne 80 km után teljesen tökéletes. Tehát azért is iktattunk be még egy tesztet, hogy a látottakat, a tapasztaltakat megpróbáljuk kijavítani. És ugye ez egy hosszú folyamat, tehát mindig tudsz hozzátenni, minél több kilométert teszel meg vele, annál jobb lesz, meg annál többet tudunk vele foglalkozni. Nekünk is annyival jobb. Mindenkinek annyival jobb, nekem kell tudni ezt produkálni. Neked kell nézegetni. Most még ez nagyon jó állapotban van. Még elmegy 2 versenyt, úgyis elszakad. Igen, tehát azért kapja az ívet a gép, de hát ez a rendeltetése. Úgyhogy egyelőre minden rendben, megkezdtük a mai napot, próbálok belerázódni, és nyomjuk, ahogy tudjuk. Jó, folytatjuk. Köszönöm szépen. Lemostan a sikereket! Ez én, ugye?
árdagasztó család miatt. Ott válogatnak, én meg itt ülök. Na rendben, most kezdünk túrjuk a sarat egyelőre. Köszönöm szépen. Nem meg vagyunk illetve, Jó vagytok, Robi? Nem volt ott senki? Ez a baj, az. Most van baj, bazd meg. Hát, Robi, összerakjuk, csak engedd! Összerakjuk. Engedd és összerakjuk. Közönségből sem sérült senki.
Nincsenek baja van. Jó vagytok egyébként, Robi? Persze semmi, hát ez egy VRC-ben. Jó, hát Volt. Volt, de hát azért estetek egy szépet, sajnos. Soha nem estem még ekkora. tudom, azért Soha. követőpálya Pont futás ezzel ideje. van. Pont ezzel. Pont ezzel, és pont hétnek, és pont most, és pont ennyi ember előtt, és pont a saját hétvégén. Nem is az ember előtt, de hát Nem, ez nagyon gáz. előfordul egy legnagyobb esetes. Az a baj, hogy ez borzalmasan van. Ez a baj, hogy ez... Figyelj! Sose gondoltam, hogy ez egyszer így fog kinézni. Most vége van, időre. Ezt a tapsot hogy hiányzik, nem? Ezt most sajnos hosszú idő után pont a legfontosabb dolog. Ja. Robi, sok volt, vagy sok? Nem, picit beljebb mentem egy nyommal. És egy nyommal beljebb mentem, és be a partoldalra. Hozzáért a partoldalhoz a belső kerék, és feldobott ennyi. És felállt két kerékre, és onnan már átfordult már. És az a szép, hogy most kértem meg mindenkit, hogy álljon onnan hátrébb. Tehát háromszor szóltam mindenkinek, hogy álljon onnan el, vagy kértem a izéket, mert szar a hely. Ötödik üveg volt, és egyszerűen most akad be. Tehát érdekes, lehet, hogy bevonza az ember, pedig nem hiszek ezekbe, de éreztem, hogy rossz helyen állnak az emberek, és azért szóltam háromszor, hogy álljanak hátrébb. Iszonyatosan gyors volt a rész, keskeny az út. Hát vállaltam, mert úgy éreztem, hogy megy. Tehát nem éreztem, hogy sok, egyetlen egy helyen se. Tehát biztonságosnak éreztem mindenhol, de hát ez a rali, tehát egyszer elfogy a biztonság, és egyszer hál' Istennek egy nagyon jó autóba ültünk, úgyhogy én meg se éreztem egyébként, tehát remélem az Oli se. De hát soha nem borultam még föl, se teszten, se versenyen így. Tehát ez egy teljesen új dolog, és pont a legkomolyabb autóval, a legdrágábbal, a legjobbal, amiből egy van. A legtempósabb részen. Tehát ez olyan igazi szerencsétlen történet. Ugrott a Mikulással is egyértelműen, tehát az is zavar, hogy nem is tudok elindulni a versenyen 2 hét múlva. Meg az is kérdés, hogy el tudok-e valaha még indulni vele. Tehát azért ez nem olyan egyszerű feladat, mert hát ez nagyon rosszkor jött, ja. A nagy öröm így ér véget, a nagy öröm. Tehát ez a baj, hogy amikor az ember azt hiszi, hogy meg minden jó, akkor lehet, hogy egy perc alatt vége van ennek, akár egy betegséggel, akár egy ilyen dologgal. Ja. Hát sajnáljuk. Hát én is sajnálom, nagyon-nagyon sajnálom, mert ezt nem fogom tudni reprodukálni, attól félek.